Sziasztok, jó reggelt! Hát, ez a nap is eljött. És eljött az utolsó nap a munkahelyen. És nem is kezdődhetne jobban, mint hát el vagyok késve. Na most arra gondoltam a mai nap, hogy meg fogok osztani 3 top legjobb dolgot, amit ennél a cégnél tudtam csinálni, és igazából a top 3 legjobb dolgot, amiért megéri Erasmusra jönni, és egy ilyen céghez csatlakozni. Aztán most jövök és elérem a buszt. Szóval hát itt vagyunk, az utolsó megérkezésem ide. Az első szempont, amiért megéri ilyen cégnél dolgozni, az alkotói szabadság. Bármilyen ötlettel előálltam, ők segítettek, segítőkészek voltak, és igazából szerintem bármelyik ilyen Erasmusos cég, aki Erasmusszal foglalkozik, az tanulóorientált, ugyanúgy. Szóval, hogyha van egy jó ötleted, akkor azzal te tudsz valamit kezdeni is. Ők segíteni fognak, végigvezetnek téged is így a folyamaton. Nyilván lesznek olyan feladatok, amiket meg kell csinálnatok minden nap, és ezeket vagy csak a munka részed, de mindig lesz egy olyan kis időszak, vagy egy kis idő a napban, amikor a te saját projekteddel tudsz foglalkozni, és meg tudod valósítani. Szóval ez az első pont. Aztán most nézzük, hogy megölnek-e. Hát ott nem volt bekapcsolva a mikrofon. De tudok egy jobbat, megmutatom az épületet és hogy hol is dolgoztam. Okés? Itt dolgoztam. Itt dolgoztak a barátaim. Itt lepseltem néha. Itt tettünk nap mint nap. Ide jártunk vízért, ide jártunk kávéért, és itt kajáztunk, amikor kint esett az eső. És itt lett meg a kedvenc márkám is. Viszlát. Jó szolgálatot tettél. Viszlát. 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 Oké, ebben a teremben rengeteg időt eltöltöttem. Itt néztem élőben a Red Bull Rampage-t. Itt vettem fel egy interjút magammal. Making videos has always been a passion of mine, but... Itt volt az első szemináriumunk is. Itt ismertem meg rengeteg embert, itt csináltam rengeteg képet, és ja, igazából ez ilyen nagy társasági szoba. Ja. És talán a legfontosabb, itt tanultam meg az igazgatói lépéseket. És ez volt az a terem, ahol hát néha munka után benn maradtam este 10-ig, és egy projekten dolgoztam, szóval néha bele kell tenni a munkát valamibe. Hát így. És ez a szoba is annyira király volt, és sokszor itt voltam bent, és nem tudom, nagyon jó itt kikapcsolódni, mert tényleg semmi zaj nincs. Itt az ideje, hogy itt hagyjak egy örökséget. Nagyon vártam ezt a pillanatot is. Végre eljött.
kellőképp megnőtt a hajam. Szóval az első volt a kreatív szabadság, a második pedig szerintem az apartman vagy a fizetés. Szerintem célszerű olyan céget találni, ami biztosítja vagy az apartmant, vagy a fizetést. Az én esetemben a cég biztosította az apartmant, és az Erasmus programtól kaptam egy havi összeget. És így tényleg lehetséges külföldön tanulni, és akár szakmai gyakorlatozni. Még egy tipp az Erasmusszal kapcsolatosan, hogy légy nagyon tudatos az időddel, és hogy hogyan osztod be. Az Erasmus nem pénzkeresésre való, és az a feladat, hogy szakmailag és fejlődésleg kihozd a maximumot belőle. A harmadik, egyben utolsó szempont pedig a barátság. Az én kialakított barátságaim nem tudom, hogy meddig fognak majd élni ennyire intenzíven, viszont lenne jó pár tippem, hogy kivel fogok találkozni az elkövetkezendő 1 vagy 2 évben. Nem egy esetről hallottam már, hogy Erasmuson vagy külföldi tanulmányúton, vagy csak simán külföldről életre szóló barátságot szereztek. De csupán az a rengeteg élmény, amit együtt átéltek, már attól sokkal többé fogtok válni, és hihetetlenül jó érzés lesz ezekre az időkre visszagondolni. Szóval nekem ez a top 3 szempontom az Erasmusszal kapcsolatosan, és nem tudom eléggé hangsúlyozni, hogy próbáljátok ki ti is, ha van rá lehetőségetek, hiszen akár egy fél év, akár egy év alatt, vagy akár 3 hónap alatt is, de annyival sokkal többé tudtak válni, megismerhetitek magatokat, és az egész csak megéri. Szóval esetleg, hogyha diák vagy, és pont ezen gondolkozol, hogy elmenje majd külföldi szakmai gyakorlatra, külföldi tanulmányútra, akkor én 100%-osan mondhatom, hogy teljesen mértékben megéri, és találjátok meg ti is a módját, keressetek jó céget magatoknak, és igen, hajrá! Aztán remélem ezzel a kis videóval segítettem akár egy icipicit is a döntésben, hogyha úgy van, vagy akár átgondoljátok majd, hogy ti milyen sztorit fogtok magatoknak felépíteni, és vagy ha nem, akkor legalább remélem jól szórakoztatok. Szóval találkozunk jövő hét vasárnap. Ne haragudjatok, hogy a múlt héten nem posztoltam, de pont akkor költöztem haza, és most már itthon leszek. Viszont lehet, hogy még lesz 1 vagy talán 2 spanyolországi videó is, mert azzal még el vagyok maradva. Szóval nagyszerű hetet kívánok nektek, és találkozunk vasárnap. Sziasztok!